idei évben régi vágyam valósult meg, az idei évtől saját tervezésű ládán horgászhatok, erről versenyezhetek. Korábban már Tubertini ládáról horgászva megszerettem a négylábú ládákat, ezt a vonalat szerettem volna továbbvinni a saját tervezésű ládánál is, és ez hál' Istennek sikerült. Már is mutatom, hogy hogyan is áll ez össze. A lábrácsot egy egyszerű mozdulattal ki lehet húzni, és két csavarral egy olyan masszív alapot képzünk a lábrács és a láda között, ami teljesen fixé teszi ezt a két egységet. Közben még a maradék csomagolóanyagot eltávolítom a ládáról. Ezzel a négylábú ládával annyi a teendőnk, hogy a lábrácsot kihúztuk, rögzítettük, és sokkal hamarabb, gyorsabb, könnyebb a láda beállítása a vízparton, mint egy hatlábú láda esetében. A ládának a tappancsai, ezek a pókláb lábak lettek, ezek nagyon masszívan tudnak megkapaszkodni a talaj egyenetlenségeibe, akár ilyen agyagos talajon, akár homokon, akár köves vízparton szeretnénk felállítani a ládát. Ezek a tappancsok nagyon masszívan rögzülnek, és nem engedik azt, hogy a láda megcsússzon a vízparton. Innen egyébként a láda neve is az EA Quattro, tehát a négylábú láda, az a négylábú EA láda, és hogy az egyéb rögzíteni valókat, amit egyébként a hatlábú ládáknál sokszor a középső lábon kellett ilyen csalitartó tálcákat és egyéb dolgokat rögzíteni, arra is megvan a megoldás. Egy ilyen kis lábcsonkot lehet mindkét oldalra rögzíteni, tehát ugyanúgy tudjuk a tálcákat, az egyéb kiegészítőket a középső láb helyén rögzíteni, mintha rendes lába lenne a ládának, mert a rögzítő felület megvan, de nem kell külön vacakolni a láb beállítással. Meg kell jegyezni azt, hogy ennél a ládánál egy nagyon fontos szempont volt az, hogy kényelmes horgászhelyet biztosítson a horgász számára. Többféle ülőke közül tudtunk választani, hogy melyik legyen a ládán, melyik az, ami számunkra megfelelőbb lenne. Különböző árkategóriájú ülőfelületek voltak, és ezek közül a legdrágábbat szúrtam ki. Ez egy két memória hab között lévő gélréteg segítségével éri el azt, hogy tényleg kényelmesen tudja az ember eltölteni azt a 4-5 óra hosszát, amit akár egy versenyhorgászat során, a verseny során végig kell ülnünk. Megfelelő ilyen ergonomikus kialakítása van az ülő felületnek, tényleg rendkívül kényelmes rajta ülni, és órákat kényelmesen lehet rajta horgászni. A láda lábai teleszkóposak, mind a hátsó, mind az első lábak. A lábnak a felső része az teljesen fix, az nem mozdítható, csupán a teleszkóp rész kiengedésével tudunk alkalmazkodni a vízpart egyenetlenségeihez. Fontos jellemzője ezen kívül a lábnak, hogy ezek már 36-os lábbal készültek, mármint átmérőbe. Ez is sokkal stabilabbá, erősebbé, masszívabbá teszi a ládát. Nem okoz gondot az sem, hogyha mázsa fölötti horgász ül a ládán, ez a szerkezet 100%-osan fogja ezt tudni tolerálni, illetve azért is emelném még ki ezeket az átmérőket, ugyanis a teleszkóp rész, ami a lábból lefelé kiengedhető, amivel tudunk alkalmazkodni a talaj egyenetlenségeihez, ez is 3 cm átmérőjű, ez is a megszokottól lényegesen vastagabb, masszívabb, erősebb. A rögzítő csavarok azok tökéletesen fogják meg a lábat, ha egyszer beállítottuk, megszorítottuk, ez gyakorlatilag lehetetlenség, hogy ez elmozduljon. A vízpart egyenletlenségei miatt ugye mindig be kell állítani a lábakat, szintezni kell a ládát. Én általában a hátsó lábakkal szoktam kezdeni a láda beállítását. Ebben nagy segítségre van a láda oldalán és hátulján található vízimérték.
ugyanis nem kell satszolgatni, nem kell mindig hátralépni, megnézni, hogy jól áll-e a láda. A vízimértékek segítségével tökéletesen be lehet állítani először, mint mondtam, a két hátsó lábat, hogy az egész láda az vízszintesbe kerüljön, kényelmes ülőfelületet biztosítson. Majd amikor a két hátsó láb már be lett állítva, utána a két első lábbal folytatom, és az oldalsó vízimértékkel be tudom állítani a láda dőlését, hogy előre-hátra is vízszintes helyzetbe kerüljön a láda. Elméleti lehetősége megvan egy külön box becsúsztatásának, egy tárolóbox becsúsztatásának, amiben szerelékeket, kosarakat és egyéb apróbb cikkeket tudunk elhelyezni. És ezen kívül természetesen az ülőfelület alatt gyárilag egy dupla fiókos rész található, amihez elvileg ilyen fiókosztó műanyag szett is tartozhat, illetve lehet hozzá beszerezni. Ebbe az azonnali használathoz szükséges olló, fogó, horogszabadító és egyéb apróságokat kényelmesen el tudjuk helyezni. A láda ülő magasságát pedig úgy tudjuk beállítani, hogy ez alá a box alá, hogyha ez az ülő magasság, amivel a gyárilag kijön a láda nem elegendő, akkor még ilyen 4 centis boxokkal tudjuk emelni az ülőfelületnek a magasságát. Ezeket nagyon egyszerű és korrekt kis patentekkel tudjuk rögzíteni. Természetesen tartozik a ládához egy hordozópánt is. Ez fontos, ugye, amikor a kocsitól a vízpartig le kell vinni a ládánkat. Ez nagyban megkönnyíti a munkánkat. Amit még meg kell említeni a ládával kapcsolatban, az a nagyon masszív és erős alumíniumváz. A láda összsúlya 14 kg, ami versenyládákat tekintve szerintem egy jó súly. Kellően masszív a láda ahhoz, hogy mindenféle megpróbáltatást kibírjon, ugyanakkor nincs túlnehezítve, viszonylag könnyűnek mondható ez a versenyláda. A szerkezete az nagyon esztétikusra lett megtervezve, ezt a szürke színt választottuk hozzá, a dizájnja egyszerű, visszafogott, a célnak praktikusan megfelel. A vázra egyértelműen jellemző ez a visszafogott dizájn, ez a szürkés szín. Én szerintem összességében egy esztétikus kis ládáról van szó, és fontos, hogy a láda festése az egy karcálló műanyag porfestékkel történt. Gyakorlatilag ugye a vízparton homok, sár rákerül, szállítás közben ideütődik, odaverődik a láda, dörzsölődik. Ezeket a külső mechanikai sérüléseket ez a festéktípus viszonylag jól tolerálja. A láda tervezése során elsődleges szempont az volt, hogy a mi versenyzői igényeinket maximálisan kielégítse ez a horgászláda. Én úgy érzem, hogy ez megvalósult és sikerült. Nagyon remélem, hogy egy tényleg praktikus eszközzel tudunk hozzájárulni a versenysporthoz, a versenyhorgászathoz, és remélem, hogy sokan döntenek ennek a ládának a beszerzése mellett. Meg kell nézni, át kell vizsgálgatni, az elmondottakat megnézegetni a ládán, hogy ezek tényleg így vannak-e, és hogyha megelégedésekre szolgál, akkor én ezt nagyon-nagyon nyugodt szívvel merem bárkinek ajánlani, versenyhorgászoknak, illetve amatőr horgászoknak egyaránt, akik szeretnének egy masszív, megbízható ládát. Én úgy gondolom, hogy ez az, próbáljátok ki.